Sziasztok! A mai videóban megmutatom, hogyan használjátok a FreeMind Scorpion oldalának fórumját. Én már itt vagyok, de menjetek el a freeminds.rf.gd oldalra, nyomjátok meg a fórum almenüpontot. Itt azt írja, hogy jelentkezzünk be, viszont én megmutatom, milyen az, amikor regisztrálunk. Felhasználó nevem legyen admin 123, az e-mailem legyen ez, jelszám meg legyen a tesztelésük kedvéért 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Regisztrálok is, utána átmegyek a bejelentkezés oldalra, beírom a nevemet és a jelszámomat. Most bejelentkeztem, és itt látható a főoldal, itt vannak a témák, és itt tudok új témát csinálni. Legyen a téma neve az, hogy how to create a topic. Létrehoztam, itt a vissza gombbal tudok menni a főoldalra, és amit látható, itt van az én topicom. Hogyha ki szeretném törölni, akkor ezt a gombot megnyomnom, és ki is van törölve. Hogyha viszont szeretnék egy posztot csinálni az egyik témán belül, rányomok a témának a nevére, és itt a poszt írásra gombbal tudok csinálni egy új posztot, mondjuk legyen ennek a neve az, hogy how to create a post. Ezzel is teszem. Ezután itt látható is, milyen, hogyha ki akarom törölni, akkor ki lehet törölni. Viszont, hogyha én szeretnék itt kommentet írni, akkor itt ezt megtehetem, a küldés gombbal ki is rakja, és a törlés gombbal ki lehet törölni. Utána még lehet olyat csinálni, hogy megnézzük a fórumnak a felhasználóit, amint látható, meglehetősen sokan vannak nevezetes embereink is, mint Horthy Miklós, Biden József vagy Péter. Rájuk klikkelésre meg tudjuk nézni a regisztrációnak dátumát, az e-mail címüket. Hogyha viszont erre a gombra nyomunk, itt megnézhetjük a saját profilunkat, hogy milyen felhasználó nevünk, milyen e-mail címünk és a regisztráció dátumát. Emellett meg tudjuk változtatni a jelszavunkat és a profilképünket. Amint látható, megváltoztatni a profilképemet. Köszönöm szépen a figyelmet!